Dr. Spejt Szilvia vagyok, természetgyógyász, életmódtanácsadó és terapeuta. Munkám során számos menopauzás nővel találkoztam, akiknek menopauzás tünetei voltak: az izzadás, a depresszió, a hőhullámok, a szív- és érrendszeri problémák, illetve a bőrnek a rugalmatlansága. Az életkorom során én is beleléptem a menopauzába. A nőknél nagyon-nagyon változó korban jelentkezik, ma már van akár 40 éves korban is menopauza. Az átlagos életkor az 50 év körül van, több éven át tartó folyamat, mire a menstruációs ciklus teljesen megszűnik. A kereskedelemben található termékeket áttanulmányoztam, hogy melyiket használjam. Úgy döntöttem, hogy az én tudásom, a tapasztalataim és a klinikai kutatások alapján egy teljesen új terméket fejlesztek. Így született meg a Herbactive Yin Yang krém és a Herbactive Yin tabletta. A megalkotásánál fontos volt az, hogy natur, vegán, parabenmentes és mesterséges színezék és illatanyagmentes legyen. A Herbactive Yin Yang krémnek a főbb hatóanyagai, a legfontosabb a jam, a nevéből a jam gyökérkivonat, ugye ez progeszteront tartalmaz, ami a mellékvesének, a pajzsmirigynek, illetve a női nemi szerveknek szükséges. A barátcserje, ez a hőhullámokon segíthet, a bok kékszőlő magolajat is tartalmaz a termék, ez pedig a szív- és érrendszeri problémákon segíthet. Ezen kívül belekerült még a magnézium, ami a fáradtságon, illetve az izmoknak a feszülésén segíthet. A Herbactive Yin tabletta összetevői közül az egyik legfontosabb a zsája, amely a nők testi és szellemi problémáit tudja megoldani. Az egyik legfontosabb dolog véleményem szerint, ami nekem is nagyon jól működött, az a depressziónak a segítése volt. A másik a szőlőmag, ami pedig a szív- és érrendszeri problémákra nagyon jó hatással lehet. A harmadik a hialuronsav, ami a bőrnek a rugalmasságához szükséges, illetve az ereknek a rugalmasságához. A negyedik pedig a máriatövis, ami pedig a szervezet tisztító folyamatait, a májat támogatja. A krém önmagában körülbelül 2 hónapig elegendő, ugyanis a krémet kizárólag a ciklus második felében szabad kenni a progeszteron tartalma miatt. A Yin tabletta az nem tartalmaz progeszteront, tehát az egész ciklus folyamán szedhető. Csomagba tettünk egy krémet és egy tablettát, valamint egy Herbactive Yin Yang krémet és 2 Herbactive Yin tablettát, ezáltal a második csomag az 2 hónapra elegendő. A hatás kialakulásához 2 hét, 1 hónap szükséges, viszont javasolt a folyamatos szedésre a tablettának. A két termék együttes alkalmazása során a hatóanyagok szinergista hatása kerül előtérbe, ezáltal az összes hatóanyagot egyszerre tudjuk bevinni a szervezetbe.